Hát a legtöbb ember nagyon fél a fogorvostól. Azt hiszem, hogy kiskoromban én is ezek egyike voltam. De népdalénekesként, tehát előadóművészként rettentően fontos, hogy a fogaim rendben legyenek, ez természetes. Hát a munka eszközöm. Hát képzeljék el, hogyha most itt nem lenne fogam, hogy énekelnék. És nagyon fontos ugyanakkor, hogy lelkileg olyan helyen ellenőriztessem a fogaimat, ahol 100%-ig megbízom emberileg és szakmailag a jelenlevő orvosokban. Hát az Avicenna az abszolút egy ilyen hely. És ráadásul annyira nyugtató, én itt mindig kipihenem magam, és teljesen kicserélve boldogabb megyek haza. Úgyhogy ha például csak pihenni szeretnének, és megnyugodni, akkor is ajánlom, de bármiféle problémájuk van, akkor föltétlenül keressék fel az Avicenna rendelőt.